3 éve annak, hogy leírtam papírra a következő sort. 3 éven belül Balira fogok költözni. És ma ez végre megvalósul, ugyanis ma a repülőre ülök és elindulok. Szia, én Martin vagyok, ha érdekel az utam, akkor tarts velem! Semmi különlegeset nem viszek, csak a ruháimat, egy papucsot, egy fürdőnadrágot, vitaminjaimat, fürdőszobai lófaszkáimat, illetve ami nagyon fontos, egyik az az útlevél, hiszen enélkül nem engednek be, illetve jelenlegi helyzet szerint a Covid oltás, nekem ez ilyen formában van jelen, enélkül sem engednek be, szóval ez a kettő ez nagyon fontos, úgyhogy mindenképp legyen nálatok. Illetve még egy táska, amit vinni fogok, ebbe ugye a fotózós, illetve a tartalomkészítős cuccaim vannak, kábelek, illetve mindenféle dolgok. Laptop, napszámpa, illetve hasitasi, nagyon fontos, elengedhetetlen. Úgyhogy így ez az összes cucc, amivel menni fogok. Nos, fél óra múlva indulunk, úgyhogy elkészülök addig. Már itt vagyok a reptéren, meg volt a check-in, meg volt minden, megvannak a beszállókártyák, úgyhogy most már csak az utat várom, még egy óra az indulásig. Hát nem mondom, hogy nem vagyok izgatott, de nagyon régóta vártam erre, és igazából eljött ez a nap, úgyhogy nagyon boldog vagyok. Először Dohába szállok át, ez egy 5 óra 10 perces út lesz, ott lesz 3 óra 20 percem átszállni, utána pedig Dohából indulok Balira, az még egy 9 óra 50 perces út lesz, úgyhogy nem lesz rövid, de legalább jó hosszú lesz. Ez már a dohai reptér, Katarhoz méltó színvonal, pompa és luxus mindenhol. Elképesztően odafigyelnek a tisztaságra. A reptéren belül egyébként vonatok is közlekednek. Megérkeztem Balira, laza 19 óra után, úgyhogy elég fáradt vagyok, nem tudom, ez látszik rajtam, valószínűleg igen. Itt a reptéren 3 dolgot kérnek, az egyik az útleveled, a másik a Covid oltás, ugye, amint már mondtam, illetve ugye a vízum, hogyha nem intézted el előre, akkor az érkezési vízumot kell megcsinálod, illetve megvásárolnod. Ez 33 euróba kerül jelenleg. Egyébként nagyjából 10 perc alatt megvolt. Most néznem kellene valami szállást, mert ezt még nem foglaltam. Szeretem így az utolsó pillanatra hagyni, illetve valami taxit, ugye. És 2 jó tanács egyébként, taxit semmiképp ne a reptéren fogjatok, mert kb. 2-szer vagy 3-szor annyiba kerül, illetve pénzt se itt váltsatok, mert szintén nagyon szeretik lehúzni az embert, úgyhogy erre figyeljetek oda, hogyha esetleg erre jártok. Ez lesz a szobám az első testére, semmi extra, viszont nagyon kényelmes, és a kedvenc részem ez az ajtó, ami közös a szomszéddal, így halljuk egymás minden mozdulatát, tehát soha nem érzem magam egyedül. Csodálatos. A hotel mellett nagyjából 15 méterre találtam egy helyi kis éttermet. Itt fogok menni, nem nagyon van kedvem mászkálni, mert elég fáradt vagyok, illetve nincs is internetem még, és hát azért itt nem olyan nehéz eltévedni. Hát így néz ki a kaja, meg nem mondom, hogy mi ez, hogy hívják. Viszont nagyon jó illata van, és elég jól is néz ki. Úgyhogy mindjárt meg is kóstolom. Nos, hát ez az eddigi legjobb étteremben Balin voltam, bár ez annak is köszönhető, hogy ez az első és egyetlen. De egyébként nagyon rendben volt, a kaja is, a víz is nagyon finom volt egyébként, bár ezt nehéz elrontani. Ezért a kettőért egyébként 1300 forintot fizettem, szóval egész tűrhető ára van. Vissza is értem a hotelbe, már nem tervezek semmit, hiszen nagyon fáradt vagyok, úgyhogy el is teszem magam holnapra. Jó reggelt! Igyekeztem korán kelni, de beütött a jetlag, úgyhogy ez csak most délben sikerült sajnos, és még így is nagyon fáradt vagyok, így is alig tudtam kikelni az ágyból, de most már azért ideje van. 3 dolgot kell már intézzek, az egyik a pénzváltás, ugyanis nincs nálam semmi KP, csak euróban,
A második a SIM-kártya, illetve egy robogót szeretnék bérelni a hónapra. Indultam a hotelből elintézni a dolgaimat, a környék kicsit Miskolcra emlékeztet, de egyébként egész szép. Mondjuk Miskolcon nincsenek ilyen pálmafák, de majdnem ugyanaz. Pénz megvan, már csak a SIM-kártya kell. Nagyon kis igényes boltnak látszik, úgyhogy be is megyek. Sokan próbálnak SIM-kártyával is átverni egyébként. A reptéren például 3-szoros áron adják. Amit itt láthattok, nagyjából ezek a normál árak. Bye. Megvan a telefon, és most már nem fogok elveszni. Beülök valahol enni egyet, aztán pedig szerintem irány a part, illetve motort majd rendelek online, amit kihoznak, ami szerintem egy tök jó szolgáltatás. A part gyönyörű szép tiszta, hatalmas hullámokkal és szobrokkal ellátva, vagyis ez is lehetne, de a szomorú igazság az sajnos ez, hogy végig ilyen szemetes a part. Reggel 6:30 van, igazából egy percet sem tudtam aludni, viszont nagyon boldog vagyok, mert jön a reggeli, és hát a nyaralásban mi a legjobb? Mindig a kaja, legalábbis számomra, én mindig ezt várom a legjobban. És már tegnap voltam lent reggelizni, és egy csodálatos élmény volt, úgyhogy ma ezt megmutatom nektek, és el fogom mondani, hogy miért. Mindez a kaja, amit láttok, korlátlan mennyiségben all you can eat-be, tehát annyit eszel, amennyit akarsz. Mindössze 45 000 indonéz rúpiába kerül, ami nagyjából 1200 forint. És hát én jó magyarként azt gondolom, hogy az ilyen esetekben, hogyha annyit ehetsz, amennyit akarsz, akkor annyit kell lenni, amennyi belét fér, hiszen ki van fizetve, nehogy már ne egyek annyit, mint amit kifizettem. Ugye a jó magyar mentalitás. És a legjobb az egészben az, hogy minden nagyon finom. Szóval, hogy semmiben nem tudnék belekötni. Ilyen. Nagyon profi. Van a harmadik napom Balin. A második napomat pihenéssel töltöttem, ugyanis nagyon fáradt voltam, nem sikerült este semmit aludnom. Ez egyébként ma is így történt. Tegnap sikerült bérelnem egy robogót, illetve voltam fodrásznál, szerintem egész jó lett. Ezt a kis csodát sikerült bérelnem tegnap, egyébként 900 000 indonéz rúpiáért, ami nagyjából 24 000 forint. Egy hónapra béreltem, szóval nagyjából ez napi 800 forintot jelent. A mai napra Uluwatuba terveztünk menni. Egy Facebook csoportból ismerek egy srácot, egy litván srác egyébként, vele fogok ma menni.
Hát így telt az első 5 napom itt Balin. Már most látom, hogy mennyivel különbözik ez a világ, mint amit mi otthon megszokhattunk Európában. Nem jobb vagy nem rosszabb ez itt, egyszerűen másabb, amit meg kell szokni. Ez valakinek sikerül, valakinek nem. Biztos vagyok benne, hogy nem mindenkinek fog tetszeni, ugyanis vannak elmaradások, viszont ugyanakkor nagyon sok csoda is van, amit otthon nem találsz meg. Na de nézzük, hogy mit érdemes elintézned Balira utazás előtt. Az első az egészségügyi oltások, ez egyébként opcionális, szóval nem kötelező. Én ajánlanám egyébként a hastifus, illetve a hepatitis ellenit. A többi betegség esetén így is úgy is be fognak újra oltani, szóval szerintem fölösleges. Érdemes a nemzetközi jogosítványt elintézned otthon, hogyha szeretnél itt kint vezetni, ugyanis a magyart nem fogják elfogadni és meg fognak büntetni. Érdemes a SIM-kártyát is előre elintézni, amit a reptéren majd át tudsz venni, így az első pillanattól kezdve lesz mobil interneted, ami nagy segítség. Mire lesz szükséged a repüléshez? Első körben útlevél, illetve Covid-oltási igazolásra. Le kell majd töltened egy applikációt, amit nem tudok kimondani, de ide leírom. Szükséged lesz a vízumra, ami lehet érkezési vízum, amivel 2 hónapot tudsz összesen maradni, lehet a business vízum, amivel 6 hónapot, illetve év végétől terveznek bevezetni egy újabb vízumot, amit második otthon vízumnak hívnak. Ezzel összesen 10 évet fogsz tudni maradni, de ennek lesznek követelményei. 4. pontban szükséged lesz egy repjegyre, amivel igazolod azt, hogy te elhagyod az országot a vízumod lejárati dátumának ideje előtt. Ez egyébként szólhat bárhova, bármelyik országba, a lényeg, hogy Indonézia területét el kell hagynod. Miket kell elintézned, miután itt vagy Balin? Első körben a Gojek alkalmazás nagyon fontos, ezzel fogsz tudni taxit rendelni, itt vannak a legjobb árak, illetve a legkorrektebb sofőrök. Ételt is ezen az applikáción keresztül fogsz tudni rendelni, illetve ha szeretnéd, még a bevásárlásodat is kihozzák neked. A második az a SIM-kártya, amit hogyha nem intéztél el előre, akkor semmiképp ne a reptéren vedd, ugyanis 3-szor annyit fogsz érte fizetni. A 3. pontban KP-ra lesz szükséged. Én azt javaslom, hogy keresd egy nagyobb pénzváltót, és számold át mindig 2-szer vagy 3-szor az összeget, ugyanis szeretnek vele trükközni. 4. pontban bankkártya, itt nincs Apple Pay, itt csak a kártyáddal fogsz tudni fizetni, úgyhogy mindig tarts magadnál. 5. pont, amire szükséged lesz, ez a széntabletta, ne kérdezz, csak hozd. Amire viszont egyáltalán nem lesz szükséged, azok a hosszú ruháid, hidd el nekem, nyugodtan otthon hagyhatod őket, nem fog kelleni. Remélem hasznos volt a videó, köszönöm, hogy megnézted. Hogyha szeretnél további tartalmakat látni Baliról, akkor iratkozz fel a csatornámra. Ha további kérdéseid vannak Balival kapcsolatban, kérlek írd meg nekem ide kommentbe. Szívesen fogadom egyébként az építőkritikát, illetve írjátok meg nekem, hogy milyen tartalmakat szeretnétek látni, mire vagytok kíváncsiak. Köszönöm, hogy itt voltál, viszlát a következőben.